Sziasztok! Varsói átszállással megérkeztünk Tallinnba, 8 fok és eső fogadott, nagyon hideg van. Megyünk a csomagokért, aztán a hotelbe. Itt vagyunk a tallinni hotelben, itt töltünk egy éjszakát, aztán majd utazunk tovább. Ez a Hotel Snelli. Az óvárosban helyezkedik el, nagyon jó helyen. Ja. Na nézzük. Azt, hát ez egy apartman. Nem menő, tudom még főzni. Egy jó kis pörköltet. Jó, a reggeli a szokásos időben van, reggel 7-től 11-ig, és ami tök jó, hogy délben kell csak kicsekkolni a szobából, és délben indulunk tovább majd a következő helyszínre. Nézzük meg a fürdőszobát, az mindig az egy fontos. Hát ez ilyen IKEA-s hangulat, északi IKEA-s hangulat, és van egy kis beugró, ahol Máté el tud bújni, vagy a bőröndökbe lehet. Mivel nagyon hideg van, 8 fok és fúj a szél, meg esik az eső, ezért itt vacsorázunk most. Nézzük meg, hogy arra mi van. Nem hiszem el. Itt van az ABC alattunk. Hát ez kegyetlen. Készítünk egy hurkot, és este ki tudjuk pecezni a piákat. Na jó, természetesen ilyen dolgokat nem ajánlok, és nem beszélünk a vlogban. De azért mondjuk ez milyen, hogy mondjuk egy hotelben vagy, és akkor közben a Lidl vagy a Pennyre rálátsz az árukészletre. Megérkeztünk a hotel éttermébe. Az egyik nagyon jó dolog annak, amikor külföldre jövünk, hogy végre ihatok. Úgyhogy én fiatalkorom italát, Cinzano Biancót kértem. Máté Szakú nevű helyi sört issza. Előételnek választottuk ezt a marha tatárt, brióson, ezt együtt tesszük meg. Sörrámellevest kért, én pedig kis rákocskákkal tésztát. Nagyon jól érezzük magunkat, kint nagyon hideg van, és majd a legközelebbi bejelentkezés az szerintem majd, amikor a kaják kijönnek, a főételek. Én nem ráment kértem. Nem ráment kértél, hanem? Ja, Pokémont. Pokébolt kért, chicken Pokébolt. Kis Pokémon. Na, együnk fűtojás. Mindig ugye meg szoktuk mutatni, hogy mi mennyibe kerül. Ez a szakusör 5 meg 6 euró. Az én Cinzanom szintén 6 euró. A kaják pedig, hát nem tartom annyira drágának egyébként. 10-12 euró a leves. Főétel, amit én eszek, az a kis rákos tészta, az 12 euró, a vajhal 21, desszertek 8, úgyhogy annyira nem vészes szerintem. Na milyen? Nagyon finom. Igen? Ezt a főtojást nem kell rá locsantani? Locsansd. Pont rá se. Na kihozták, itt van a Pokémon kaja. Pokéból. Ez elég termetes és ízletes finomság. Az enyém meg a rákos paszta. És akkor hozzá a Szakú. Cinzanom elfogyott. Jó, tehát kimcsi vigyó. Az mi? Mondd már. Ez egy szőrborsónak a... Jó, akkor ez gyömbér. Az ilyen Bab, paradicsom, nyilván felismerjük. Alga, ez nagyon érdekes. Ez meg egyébként egy pórias csirke rizságyon. Na itt vagyunk az ABC-ben, és egyébként iszonyat nagy választék van sütikből. Mangós. Akkor van ez a kedvencünk, ez a milföly, ami franciáknál is van. Nagyon nagy a választék, finomabbnál finomabb sütemények. Most itt leragadtunk a desszerteknél, de majd megyünk tovább. Aha, ez meg ilyen készkaják, meg sushi.
Itt vannak a csokoládék, nem aprózzák el, lent vannak a legkisebbek, és ez pedig a legnagyobb. Ez például volt Finnországban. Igen, ezt nagyon szerettük ott. De sokkal drágább volt a duplája. És természetesen, ha már egyszer egy kikötővárosban vagyunk, mi más is lehetne, nagy választék van. Itt, mint a hal. Tehát lejöttünk a hotelszobából, ami ott van egyébként ott a fejem fölött, és vettünk ilyen fagyit is, meg még sok mindent, amit mutattunk. Balbino Classic, 1,5 euró. Olyan, mert hogy málnás kókuszos. Sziasztok! Itt vagyunk a reggelizőben. Ilyen kis palacsinta. Ez valami, nem tudom, burgonya vagy falafel golyó, vagy nem tudom, krumpli. Romba megint a főtétel. Kellemes kis hely, ez az asztalunk, és aztán itt a kilátás, itt vacsoráztunk tegnap este. Jó étvágyat nekünk! Elkezdtük az utunkat, elhagytuk a hotelt, Tallini rádió szól, ahol legfőképpen jazzzenét adnak, úgyhogy nagyon kellemes zenével utazunk, hangolódunk már az esti koncertre. Körülbelül 200 kilométerre van, 170 kilométerre van Viljandi, ahol megszállunk, körülbelül 2 óra hossza az út, és aztán majd ott most találkozunk fiatalokkal Viljandiba, aztán utána estére 7 órakor kezdődik Máté koncertje, megyünk át egy Noun nevű helységbe, egy városba, aztán vissza Viljandiba. Addig mutatom az utat. Megérkeztünk Viljandiba. Itt lesz majd holnap a gitárfesztivál, de ma este még egy szomszédtelepülésen egy másik koncert. Az idő az ugyanilyen szomorkás maradt, hűvös van egy picit, de hát október van. Mutatok egy kis hangulatot a városból. És megérkeztünk a hotelhez, Grand Hotel Viljandi. Nagyon hangulatos kisváros, igyekszünk holnap majd felfedezni. Grand Hotel Viljandi, 202-es szoba. Tadám! Nagyon kis szép, elegáns. Egyet teszem ide, hogy de nincs. Na azért ez egy kicsit olyan hotelesebb az előzőhöz képest. Megnézzük a fürdőszobát. Aranyos. Szép kis elegáns. Ez pont olyan, mint az előző. Nem. Nézzük meg. Jaj, és itt van a macska szobor, nem? Ja nem, ezt hol nem tudjuk. Hát ott parkolunk szembe, ott jöttünk be. Pont bemondtam az előző videóban, hogy olyan kis hangulatos város, és éppen túlják fel az utat. De nagyon tényleg hangulatos. Szépek az épületek. Azért, mert ez egy összenyitható szoba, szokott ilyen is lenni Magyarországon nálunk, hogy 2 szoba van, egyben nyitható, hogyha család jön. Mert megérkeztünk egy koncertterembe, itt lesz egyébként a Viljandi Gitárfesztivál is, és most így délután még tart Máté egy kis, hát nem gitárkurzust, ez inkább ilyen beszélgetés lesz a helyi zenészekkel. Megmutatom a koncerttermet.
Most Máté éppen beszerel, és akkor nem sokára jönnek a fiatalok beszélgetni egy picit. Aztán Nauniba megyünk tovább, ahol a ma esti koncert lesz este 7-től. Itt vannak velünk a szervezők is, és még jelentkezem. Amíg Máté beszerel, egy kicsit körbenézek. És itt vannak kint egyébként a gitárfesztivál fellépői. Ott van Máté is lent. Most mindjárt befotózom. Ez a koncertterem egy hatalmas parkban helyezkedik el. Itt szembe van egy kültéri, ilyen koncerthelyszín, ilyen amfiteátrumszerűség. És nézzétek, milyen gyönyörű. Most lemegyünk, lent van egy könyvtár, és egy zenei gyűjtemény. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! I was in Hungary almost 50 years ago. Ah! I remember some words. So mostly heritage music. Azt a... Micsoda gyűjtemény. Hangszerek. Nagyon jól sikerült a találkozó a gitártanszakos hallgatókkal, aztán itt látjátok a fesztivál igazgatóját, akivel együtt ebédeltünk. Hát én már megint rákot eszek. Tésztát eszek vajos kenyérrel. Tésztát eszek vajos kenyérrel és rákkal, pankó, morzsás csirkemál, tudunk élni, tartói sör, amiből már hiányzik. Itt van velünk Toivó is, aki visz jobbra-balra, menedzser, producer, és mindenben segít minket. És ezen a gyönyörű helyen eszünk. Aztán megyünk Nauniba. Nem sokára odaérünk, egy ilyen másfél órás az út, és akkor majd visszajövünk, mert ugye itt vagyunk Viljandíban a hotelben. 2 éjszakát itt töltünk most. Jól sikerült ez a találkozó a fiatalokkal, gitárosokkal, ők majd holnap jönnek Máté koncertjére is. Úgyhogy eddig nagyon jól érezzük magunkat, de szerintem a folytatásban is ugyanez lesz. Sziasztok! Megérkeztünk Nauniba. Az erdő közepén. És nem hiszitek el, hogy ez a helyszín. Ez de menő. Tehát az a lényeg, hogy itt most ez nem egy nagy koncertterem, meg nem tudom én, hanem így a környékről jönnek majd az esti 7 órás koncertre, és itt vagyunk az erdő szélén. Itt van lent egy tó, ha jól látom. Egyébként nagyon szép így ősszel Észtország. Gyönyörűek a színek. Itt a kis öltözőszoba, és megyünk fel a színpadra. Annyira gyönyörű helyen vagyunk. Muszáj vagyok ezt így megmutatni.
Ez a kis kultúrház, itt a könyvtár, itt van a rockgitáros Maci. Ott is laknak fönt. Máté. És ez pedig a helyi bolt. Nyilván, ha valaki nagyobb bevásárlást tervez, akkor elmegy egy nagyobb városba. Tartu itt van közel egyébként, 30 km kb. Nagyon szép egyébként. Biztos vannak medvék is. És most bemegyünk a kis élelmiszerboltba. Hát ez ilyen kis közért. Nagyon hálás és lelkes közönséggel találkoztunk itt Nonniban. Aztán utána visszamentünk Viiandiba, ahol már olyan későn értünk a városba, hogy csak egy éttermet találtunk. Eljöttünk egy Bodega nevű helyre. Ez az egy van nyitva, mármint úgy értve nyitva, hogy a konyha, mert általában a helyek bár nyitva vannak későn, de a konyha az szinte kivétel nélkül 9-kor bezár. Úgyhogy itt azért sem ülnek, mert aki vacsorázott, az már letudta a vacsorát, és akkor ment tovább piálni másik helyre. Az a lényeg, hogy itt ki lehet választani, hogy ki mit szeretne inni, és akkor benyomja a gombot, és annyi mennyiséget kap. Saját maga kiszolgálja. Mitä kuiva? Ei, mitä takakuiva? Kaptunk egy kis előételt, karamellizált vaj, és én fekete kenyeret kértem hozzá. Amit megosztasz. Amit megosztok veled esetleg. Ez a mangó mai tai koktélom, ez a helyi sör, ez pedig a helyi Máté. Ez pedig Toivo. Hello! Az enyém ez egy ilyen grillezett karfiol, paradicsomos krémmel, meg ilyen nem mosszat, mi a neve, csírákkal. Tiéd? Bár gombás risotto, vörösboros, van mártás, vagy gyöngyhagyma. Jó étvágyat. Nagyon régi recept alapján készült likőr, öreg Tallinn, Old Tallinn likőr. Ez egy tradicionális pia, amit most meg fogunk hárman kóstolni, illetve mi kóstoljuk. Megböcsisztunk, és akkor ugye mondtam, hogy megkóstoltuk ezt a likőrt. Nagyon-nagyon finom az íze. Ilyen kicsit karamellizált, édeskés íze van. Ez az Old Tallinn likőr. Szerintünk olyan 40-45 fokos. Ezt még tartogatom a végére. És aztán, ami még van, ez a finom mai tai koktél, mangó mai tai koktél. És véget ér lassan az este, lepihenünk, aztán holnap lesz a nagy nap, a Viiandi Gitárfesztiválon lép fel Máté, úgyhogy oda majd csak este megyünk, úgyhogy az egész nap a miénk, egy kicsit bejárjuk Viiandit, egy nagyon-nagyon hangulatos város, onnan majd jelentkezünk holnap, addig is mindenkinek jó pihenést, bármikor is nézitek ezt a videót, találkozunk holnap. Kellemes zene szól, jó reggelt mindenkinek, lejöttünk reggelizni, itt vagyunk Viiandiban, ott van a cica, itt ilyen cica szobrok vannak, hogy oda nem szabad parkolni. Itt vagyunk a hotel reggeliző, vagy éttermében, és megmutatom a kínálatot. Ezt a boltot mindenképp meg szerettem volna látogatni, ez a Humana, az olyan, mint otthon nálunk a Háda, és most jelenleg ugye ilyen sávokban van a leárazás, 50%, 70%, és akkor így mennek le euróba. Most például minden 4 euró,
és akkor a következő, amíg jön az új áruszállítmány, lemegy egészen 1 euróig per darab a ruha, úgyhogy most megnézzük a kínálatot. Ez itt mi obra? Virágbolt. Máté kérte, hogy mindenképp mondjam be, hogy gondolnak a férfiakra is, és tea van oda készítve, és lehet sziasztázni. Na csá! Na csá! Ne kövess! Frusztrálsz! Menj oda a férfiak helyére! Barangolunk vissza a belváros felé, a hotel felé, keresünk valami éttermet, lehetőleg kebabos vagy indiai legyen, ahogy szoktunk, bárhol vagyunk, és van mögöttem egy üzlet, uskasutus keskus. Hát ezt gondoltam, megmutatom. Na, vajon a zászlók elárulják-e, hogy milyen étterembe jöttünk be Észtországba? Bizony ázsiai, és nagyon jó választék van, indiait is lehet kapni. Nyilván megeszem a kis paníromat, Máté a butter chickent, a kobrasört. Mutatjuk majd, hogy milyen lesz a vajon. Megkaptuk a sörünket, ez a Qingdao sör, a Fuqing. Kucsing-csing. Ebben a nyárias mediterrán időben kifejezetten jól esik a hideg sör. Szecsuáni sör. Végül is én nem masszalával kértem a paníromat, a sajtomat, hanem ugyanolyan, hát butternek, ilyen vajasmártásnak, de ilyen körismertes, és az ilyen finom lágyízű, a masszalás az meg erős. Jaj, nagyon finom. Az csirke, ez panír, ez a sör, ez Máté. De még hiányzik a kenyér. Ja, tényleg most hozzá a kenyeret, ezt még megvárjuk. Közben bemutatkozok én. És akkor itt hozzá... Aha. Thank you. Sajtos fokhagymás nán. Na jó. Húztam enni. Ezt imádom, amikor sajttal és fokhagymával van töltve a nánkenyér. Jó, most iszonyat forró lesz, úgyhogy most csak ilyen előkóstolást végzek. Most megyünk a ma esti helyszínre. Gyönyörű az út odáig, nagyon közel van a hotelhez. Legközelebb majd a koncert helyszínről jelentkezek be. A legfontosabb pillanatok a hangbeállás során. Nem sokára kezdődik a koncert, én már elfoglaltam a helyemet, hogy jó videókat tudjak készíteni. Siis eesnimi. Ehk siis mul on au kutsuda lavale Balashi Mate. A teltházas nagy sikerű koncert után jött a CD dedikálás, aztán meghallgattuk Oznóék koncertjét, találkoztunk velük a backstage-ben, és nagyon jól sikerült ez az este is. Koncertek után átmentünk a Jazz Konzinak a klubjába, ahol jamelni lehetett, a falon nagyon régi gitárok voltak, szuper jó hangulatos hely volt, az Oznói trióval mentünk egyébként át, akikkel összebarátkoztunk, és egy hotelben is szálltunk meg.
És nem hiszem el, kijöttünk most a jam sessionről, és a sarki fény, amit egész Finnországban vadásztunk. Sziasztok! Ez az első olyan napunk itt Észtországban, amikor ilyen gyönyörűen kék az ég, és egy darab felhő sincs az égen. Most megreggeliztünk, elhagyjuk a hotelt, és megyünk majd egy gitárkoncertre még, nem Mátéra. Aztán utána utazunk Valgába, ahol este Máté koncertet ad, utána pedig megyünk vissza Tallinnba. Elhagytuk Viljandit, és megyünk Valga felé, csodás utakon. Reggel mutattam, hogy milyen szép kék az ég, hát ez nem sokáig tartott. Elég hamar beborult és szemerkél az eső, de hát ez ilyenkor már októberben és november környékén mutatom, hogy milyen utakon járunk. Nagyon szép úton jöttünk idáig. Az idő is nagyon szép lett egyébként. Ez egy kicsit másabb, mint az északi vidék. Gyönyörű erdők vannak, gyönyörű színekkel. Reggelinél sikerült összefutni a ma este fellépő művészekkel is, még a hotelben. Frank Gambalival például, ki ma este a fellépő, és igyekszünk a valgai koncert után, ha minden igaz, visszaérünk még a második felére a koncertjének. Most pedig bejöttünk még egy étterembe, 30 kilométerre járunk Valga előtt, és mutatjuk, hogy mit kajálunk. Nem annyira tipikus itteni kaját, de nincs is annyira tipikus észt kaja. Pizzákat rendeltünk, mutatom fotón majd. Azért is hallgatjuk már a lett rádiót, mert hogy itt rögtön az út mellett kb. 3 méterre ez már Lettország. Itt vagyunk a lett határnál. Kiszálltam egy kicsit a kocsiból, hogy így átérezzem, hogy milyen az, amikor egyik lábam Észtországban van, a másik pedig Lettországban. Na tessék, ez itt a határvonal. Észtország és Lettország. Hangbeállás, és megmutatom nektek, annyira kedvesek. Ezzel a dekorációval készültek a ma esti koncertre, kis flamenkós dekoráció. Nagyon kedvesek tényleg. Valgai koncertunk után villámtempóba utaztunk vissza a Viljandiba, hogy meghallgassuk Frank koncertjét. Megérkeztünk Tallinnba. Kb. 1,5 óra volt az út, szóval ott van az óriás kerék fent a tetején a plázának. Most itt 10:30 lesz, elfoglaljuk a szállást, aztán nagyon jó lesz aludni. És akkor holnap van még egy szabad napunk, amikor felfedezzük egy kicsit Tallinnt, és indul a gépünk majd vasárnap, illetve hát hétfő hajnalban 5 óra 35 perckor, tehát 3 óra 35 perckor kell kint lennünk a reptéren. De ami pozitívum, hogy délelőtt 9 órára, vagy reggel 9-re hazaérünk. Sziasztok, jó éjszakát! Elkezdtük keresni a szobaszámot az ajtón, majd kiderült, hogy itt van. Na, megmutatjuk ezt a szobát. Megérkezett a csipet csapat ismét. Bocsánat, így tudom csak felvenni. Jaj, de jó, ez nagyon jó ez a szoba. Ez most, hát ez is ilyen minimál, de nem baj.
És a jó éjszakát! Gyönyörű napos az idő. Még kiderül, hogy milyen programot választunk magunknak. Most elhagyjuk a 6. emeletet és a szállodát. Megyünk a Magyar Intézetbe, ott töltünk még egy éjszakát, és akkor holnap hajnalban indul a gépünk. És íme a Pál utcai fiúk észnyelven megtalálható a Liszt Intézet könyvtárában. Megkezdjük a tallini városnézést. Nagy szerencsénk van az idővel. Toivo elhozott minket egy olyan helyszínre, ahol évek óta megrendezik az énekfesztivált. Több ezer énekessel 1869 óta. Nagy amfiteátrum. És egy kicsit látni is a vizet, ott van a kikötő az épület mögött. Gustav Erneszak szobránál állunk, ő volt az észt kórus zene atya, karmester, és ő ül itt nézve ezt a hatalmas színpadot, ahol 5 évente több ezer énekes összegyűlik, és van egy hatalmas kóruszenei fesztivál. Csodálatos lehet. Jövőre, 2025-ben kerül majd legközelebb megrendezésre. Kaja Kallas, Prime Minister. Ex-Prime Minister. Kaptunk egy ilyen finom kajcsit, hacsapuri a neve, grúzpékségbe vette nekünk Toivo, mert én már majszolja az övét. Én még várom, hogy egy kicsit kihűljön. Sajtos, meg mi van még benne? Kapros sajtos, de finom, és megyünk az állatkert felé. Itt most véget ért Toivóval közös utunk, köszönjük neki a szervezést és a koncerteket. Izgatottan várjuk már, hogy belépjünk az állatkertbe. Igyekszünk egyébként, amikor így elmegyünk külföldre állatkertet is látogatni, és utána szembe ott van a nagy pláza a csicsaboltokkal. Most már mindjárt végzünk itt az állatkertben, bejártuk a nagyját, és ami szimpatikus, hogy itt van azért eléggé a város, hát nem is a városközpontban, a város szélén, de nézzétek, mutatom, hatalmas erdős terület van, és itt ki is van téve, hogy itt háta mögött van egy ösvény, ahol lehet piknikezni. Úgyhogy a városon belül is ilyen szuper szép erdős területen sétálgatunk, és hát az idő is kedvez, gyönyörű napsütés. Tisler János, a Tallini Liszt Intézet igazgatója nagyon sokat mesélt nekünk az észt-magyar kapcsolatokról, magyar családokról, kulturális együttműködésekről, és többek között például egy nagyon érdekes magyar történetről, ahogy azt már megszokhattuk, más külföldi városban is magyar vonatkozást lehet felfedezni, Tallinnban is 1961 és 75 között. Egy magyar férfi, Budapesten született, Stern Károly volt a tallini állatkert igazgatója.
Most már lassan besötétedik, az állatkert és a pláza után bejöttünk a belvárosba. Itt vagyunk egyébként, hogyha ezt keresitek, ezt a helyszínt, az Operaház környékén. Nagyon hangulatos tér van itt, rengeteg beülővel, most éppen éttermet keresünk, ahol vacsorázunk. Nagy a kínálat, mert az indiaitól a portugál éttermekig minden van. Nézzétek, nagyon-nagyon szép és hangulatos. De most már nagyon hűvös van este. Itt mögöttem pedig forralt bort és puncsot lehet kapni. Hát az ablakon keresztül nem látni annyira jól, de itt vagyunk továbbra is az opera környékén, és bejöttünk a Maharaja étterembe. Én a szokásos paníromat teszem a sajtos nánkenyérrel, ez pedig tandori csirkés hamburger. És egy nagyon kellemes kis indiai étterem. Az az igazság, hogy bejártuk a vidéket, és ahova visszatértünk, az ilyen TripAdvisor-ös nagyon jó értékelést kapott olasz étterem. Mire visszaértünk, addigra már ki volt írva, hogy foglalt az összes asztal, úgyhogy maradt a választása jól bevált indiai étterem. Az állatkertől és a plázától a Bolt taxival jöttünk. A Bolt egyébként észt, innen származik, vagy itteni a cég. És simán használhatjátok az applikációt, amit otthon is szoktatok. Tök egyszerű. És mennyi volt, amíg ideért? 7 euró, de most itt ez sokat nem mond nektek, mert így most nem tudom elmondani, hogy ez hány kilométer volt. De a lényeg az, hogy abszolút nem vészes. Amúgy 2 euró lenne a buszjegy, tehát fejenként, tehát így lenne 4 euró, de most az, hogy most merre megy a busz, jó buszra szálljál, szóval kényelmesebb azért a bolttal boltolni. Jó étvágyat! Az étterem után úgy döntöttünk, hogy nem hagyhatjuk el a főváros Tallint, úgyhogy ne érezzük egy kicsit a Balti-tenger illatát, úgyhogy lejöttünk még taxival. Az operától 4 euróba került egyébként. Mögöttem van a tenger, 80 kilométerre van Helsinki, körülbelül 2 óra kompal. És itt egyébként ilyen lakópark van, kis nyugis. Úgy döntöttünk, hogy nem a kikötőbe megyünk le, hanem itt nézzük meg a tengert. Aztán búcsúzunk Tallintól, és hajnalban indul a gépünk. Most egy éjszakát, az utolsó éjszakát itt töltjük vendégként a Magyar Intézetben. Amit itt mögöttem láttok, az egy könyvtár, ahol megtalálhatóak a magyarról lefordított észt könyvek, és az észtről lefordított magyar könyvek, illetve van egy CD gyűjtemény is, ahol itt hagyjuk Máté lemezét is, hogy hallgathassák azok, akik szeretnék. Nagyon hangulatos, majd a lenti részt is megmutatom, ott van olyan fala, ami 1300-ban épült, vagyis hát 1300 környékén. Úgyhogy ez egy régi műemléképület, és itt töltjük az estét, hamarosan indulunk a reptérre majd. Köszönjük a meghívást Tischler Jánosnak, Szirinek és a Tallini Lisztintézetnek. Nagyon jól éreztük magunkat Észtországban, köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha még nem iratkoztatok fel, akkor iratkozzatok fel YouTube csatornámra. Annyi még, hogy az isztambuli reptér egyébként nagyon szép, de ez meg annyira kis családias és annyira kellemes az a tallini reptér. Nagyon jó egyébként az a korai indulás, mert hogy időben reggel 9-re ott leszünk majd Budapesten, Varsói átszállással. Itt van egy akvárium, ezt szeretném, ha megmutatnám. Onnan a kettesről indulunk, hát az is annyira kellemes. Sziasztok!